Hogyan bírd jobban a bizonytalan időszakokat? Aki készített már filmet, az tudja, hogy a filmkészítés állandó probléma megoldás. Mindig vannak dolgok, amik nem úgy mennek, ahogy kellene nekik. Mindig van valami új, baki, megoldandó feladat, mindenféle variálás. És nyilván ennek van egy erős technikai része, hogy bizonyos problémákra mik lehetnek a megoldások, de van egy másik része is, amiről talán nem esik annyi szó, mentalitás szinten vagy érzelmileg hogyan viszonyulunk az ilyen szituációkhoz. Az a szemlélet, ami nekem segített ezeknek a helyzeteknek a stresszmentesebb kezelésében, és amit nektek is tudok tanácsolni, bízz a folyamatban, és legyél türelmes. Hiszen, hogyha jobban belegondolunk, minden folyamat teljesen logikus. Ha bizonyos feltételek teljesülnek, akkor megvalósul egy adott kimenetel. Tehát mondjuk tegyük fel, a kimenetel az az, hogy te szeretnél egy profi rendező lenni. Na most, hogyha beleteszel 10 000 óra munkát ebbe a területbe, ennek a területnek a kitanulásába, akkor gyakorlatilag lehetetlen, hogy ne legyél a végén egy profi szakember. Lehet, hogy nem leszel kiemelkedő, lehet, hogy nem reformálod meg az egész szakmát, de biztosan profi szakember leszel, hiszen annyi időt tettél bele, hogy rengeteg mindent kipróbáltál, rengeteg minden dologról tudod azt, hogy működik, rengeteg dologról tudod azt, hogy nem működik, és azt is megtanultad, hogy mindig lesznek problémák, és minél magasabbra rakod a lécet, annál több problémád lesz, és ezt nem tudod kontrollálni. Viszont azt, hogy hogyan állsz ehhez hozzá, azt nagyon is tudod kontrollálni, és idővel rá fogsz jönni, hogy az, hogy problémákkal küzdesz, az teljesen normális, sőt, tök jó, hiszen minden egyes megoldandó problémával egy kicsit okosabb leszel, kicsit tapasztaltabb leszel, kicsit profibb szakember leszel. Hogyha érdekelnek még hasonló típusú videók, és kíváncsi vagy, hogyan készítjük el a következő játékfilmünket, kövess be!